Ez így sima naturban van most fejcsavarva, mert van, aki ilyent is kért, ilyent is szeret. Ezt nem szoktam lefüstölni, ezt csak így naturon megszárasztom, és megvárom, hogy száradjon meg, sargoljon meg szépen. És így frissen, aki ilyen szeret. Na. Kész van. Ez meg a kolbászos. Mint a spagetti. A tejrészleget, ezt inkább én csinálom, ez az én munkahelyem. A nagylányom, ő 11 éve, hogy férhez ment, Felsősófalvára. Neki vannak ikerek, kislány meg fiúcska, ők most első osztályosok. A fiunk van vélünk, Misi fiunk, a kislányom, a kisebbik, az Zetel akarom férhez, mert neki van két kis gyereke, van egy 3 éves kislányos, egy évet töltött kis fiúcskája. Hát ez most, ez az orda, ebből kell legyen egy 3 kiló, ez 100 liter savó. Hogyha a tehén tejet lefölözöm, akkor nem lehet abból ordát főzni. Na, ez a feta jellegű sajt, amit önök mint azt mondják, hogy feta sajt, mi meg azt mondjuk, hogy telemé. Ez autótejből készül. Egyszer be van autól a tej, bele van töltve a baktérium, mikor megalszik olyan, mint a máj. És akkor azt ott ebben a sajtruhába át kell merni az egészet ide, ahol most dolgozok. Ezt mikor kiszedem, akkor meg kell vágni apróra, egyszer, 10 perc múlva. Ismét még egyszer apróra, és akkor úgy kell forgatni össze a ruhába, a sajtruhába, fogni bele. Most ezt egyszer így hagyom, mert még ki kell csepegjen belőle a savó. És ennek van készítve egy pác lésós víz. Ez víz, meg lecsepegett savó, utolsavó, meg sóból készült. Van, amikor sós vízzel készítem, van, amikor sóból készítem. Most ez a sajt, ez a tegnap délelőtt volt készítve. Ennek van már mindjárt egy 24 óra leérési idő. Mozzarellát is készítek, az is nagyon finom, csak az, annak megint megvan egy külön másfajta technika. Ebbe tettem sót, ez sós víz. Enyhén sós víz. Hát annyira, hogy átvegye az egész sajtó sósságot. Így néz ki, ilyen szép lesz. Hát ennek azt mondjuk, hogy sajt tészta. Ez 150 liter tejből van, és ez a sajt meg 80 liter tejből van. A telemiának, amit sósajtot készítettem, máma, az 150 liter, plusz van még külön egy sajt, az 80 liter, tehát külön volt megoldva. Ezt így lefüstölöm, megszárítom, lefüstölöm, és akkor lehet szeletelni belőle. És ez nagyon rengeteg munkát igényel, mert ezt mind kézzel kell megkészíteni. Ezt géppel, semmiféleképpen nem lehet ezt tett. Így készül a chili paprikás, így készül a medvehagymás, lilahagymás. Miben milyen fűszert teszek, abban jó sokat teszek, az, hogy érezzen az íze. Ugye, hogy lett ez az úri világ, hát nem szeretik a jó sajtot, nem szeretik a jó túrót, és akkor ugye külön, most úgy csinálom, hogy külön készítem a jó sajtot, külön, vagy a jó tejet, külön a tehén tejet. Tehintájből tudok fölözni tejfület, vajot, krém sajtot, mozzarellából, meg mindent azt külön. És akkor így lett, hogy ennyi munka van, mert ugye ez rengeteg munkát igényel.
Ezt a vízbe fonom még, így. Na, így néz ki a sima natursojt. Na, most már ideje valamivel kóstoljam. Ez a lilahagymás, ez még a kapros.